Kentuckyba látogatott Joe Biden. Az amerikai elnök támogatást ígért a pár nappal ezelőtti halálos áldozatokat követelő viharok túlélőinek. Kentuckyn és 5 másik amerikai tagállamon több mint 30 tornádó söpört végig, közel 100 ember halálát okozva, további több mint 100-an pedig eltűntek. A gyakorlatilag felismerhetetlenné vált Dawson Springsben és Mayfieldben az amerikai elnök több helyi lakossal elbeszélgetett a romok és törmelékkupacok között, és azt mondta, megteszi, ami kell ahhoz, hogy segítsen. Szándékomban áll bármit megtenni azért, hogy segítsem Kentuckyt, a helyi vezetőket az újjáépítésben, tart, ameddig tart. Kentucky talpra fog állni, fogalmazott Biden. Az amerikai elnök bejelentette, hogy a szövetségi kormány 30 napon keresztül 100%-ban fedezi a vészhelyzeti költségeket. A legégetőbb sürgős feladat megoldani az ideiglenes lakhatási hiányt. Sokan egyszerűen nem tudnak hova menni azok közül, akik elveszítették az otthonukat.